1999-ben gyártott vákuumgép, kevés üzemórát ment. Itt látható a fólia adagolója, a fóliát állandóan adagolja, de amikor meglazul, tehát amikor több fólia van, mint amit a gép el tudott nyelni, akkor ezzel a kis érintkezővel vagy érzékelővel ez lekapcsolja, és nem ad több fóliát. Ez nincs se ciklusba, se semmibe bekötve. A fóliát itt kell befűzni a hengerek közé, és a gép automatikusan fűzi be. A keret emelése, a szorító keret emelése szinkronizált fogaskerekekkel történik egy pneumatika hengerrel. Nincs billegés, nincs mozgás, teljesen párhuzamosan, egyenletes sebességgel, szorítóerővel szorítja be a fóliát. A fűtést egy pneumatika henger továbbítja előre, és az húzza hátra. A fűtés asztal vezetékei el vannak kötegelve, illetve energialáncba van bekötve, hogy ne törjön, a kötések ne lazulhassanak ki. Amíg a keret fent van, nem tud előre menni fizikailag a fűtés. Tehát, hogyha véletlen valakinek a keze beszorul, vagy bármi probléma történik, akkor nem tud előre menni a keret, tehát nem tudja megégetni. Az asztal felemelkedése után indul a vákuum és a ventilátor vele párhuzamosan. Kezelőfelülete egyszerű. Fólia továbbításnak a vezérlése, be kell kapcsolni, potméterrel állítható a sebessége, illetve a lekapcsolása, bekapcsolása. A kapcsolóval a vákuumszivattyút lehet elindítani, a mellette lévő kapcsolóval az asztal vízhűtését. Elindító gomb a főgomb, vészreállító, 3 darab vészreállító rajta, 2 az asztalnál, a harmadik pedig a végén a kezelőfelületnél. Ez a fűtőszálak beállítása, minden fűtőszálnak külön tárcsája van, 1-től, illetve 0-tól, tehát gyakorlatilag 1-től 9-ig számozva. A beállításokat a különböző funkciókra egy tasztatúrán lehet elvégezni, mint a beállítás után, ha betoljuk az asztal alá, nem sérül meg. Vákuumszivattyú adattáblája, 2 pozícióból, hát ha valamelyiken látszik, hogy mi van ráírva. A gép alsó része, a szinkronizált keretszorítás, az asztalemelő pneumatika hengerek, az asztalemelés pneumatika szelepe.